Mi úgy ismertük meg az IJést, mint egy jól működő, értelmiségieket képző iskolát. Jóval több lehetőségünk volt a tudásunk és a személyiségünk fejlesztésére annál, mint hogy beülünk az órákra és végighallgatjuk. Amióta létrejött a klik, azóta ezt a színvonalat sokkal nehezebb fenntartani. Túlterheltek a kollégáim is, túlterheltek a tanítványaim is. A probléma szerintem nem a kréta és a festékpatron szintjén van, ez csupán következmény. Következménye annak, hogy nem tekintenek bennünket felnőtteknek, nem tekintenek bennünket autonóm értelmiségieknek. A diákok azt érzik és azt tapasztalják, hogy a tanárok már kevésbé motiváltak. Az etikai kódex, illetve az új típusú pedagógus értékelési rendszer olyan hangulatot teremt a tanárok és a diákok között is, amely mindenféle általunk értéknek tekintett oktatással szembe megy. Nem csak a pénzhiánnyal van a baj, hanem a rendszer egész koncepciójával. A mindennapos testnevelés a tornaterem hiány miatt a jelenlegi formájában megvalósíthatatlan. Ha visszaállna az a rendszer, amiben lehetett előrehozott érettségit tenni minden tárgyból, az komoly terheket venne le a vállunkról. Ne változtassanak menet közben az érettségi követelményeken, abból szeretnénk érettségizni, amiből évek óta készülünk. Szeretnénk, ha a történelmatlasz kronológiai része továbbra is használható lehetne az érettségin, mert szerintünk a lényeg az összefüggések átlátása. Manapság már nem az a fontos, hogy rengeteg adat legyen a fejünkben, sokkal inkább az, hogy önállóan tudjunk gondolkodni. Azt szeretnénk, hogy ez a rendszer alapjaiban változzon meg. Nem azzal teremtjük meg az esélyegyenlőséget, hogy mindenhol az egész országban pontosan ugyanazt tanítjuk, hanem sokkal inkább azzal, hogy megtaláljuk azt, hogy a saját tanítványainkat mivel és hogyan tudjuk a lehető legjobban képezni. Legyen nagyobb a tankönyvválaszték, a választásnak ne csak az illúzióját adják meg. Azokon a településeken, ahol az önkormányzat el tudja vállalni az iskolák fenntartását, ott ez legyen lehetséges. A sok rendelet, szabály és követelmény között elvesznek az oktatásunk valódi résztvevői, a tanárok és a diákok. Nem látszat megoldásokat és ígéreteket akarunk, hanem valódi változásokat, megoldásokat. Ezért kérjük az ország oktatásért felelős vezetőit, hogy fogadják meg a diákok és tanárok szavát, mert a jövő mi vagyunk!